Alsóban az élet. Ez a neve annak a talajokkal foglalkozó közösségi tudományprogramnak, amelyet tavaly indított el a Talajtani Intézet. A résztvevők pamut alsó neműket ástak el egy ásónyom mélyen. 60 nap után kiásták és lefotózták az alsókat, a fényképeket pedig elküldték a Talajtani Intézet munkatársainak. A játékos programot az óvodásoktól a kisiskolásokon át a gazdálkodókig sokan megkedvelték. A kutatók ilyen adatgyűjtésen keresztül tudnak olyan releváns talajt érintő tulajdonságokról információt nyerni, amelynek a számossága az nagy. Ezt feldolgozva olyan mértékű adat, információ kerül a kutatók kezébe, amiből becslések alapján különböző talajtani tulajdonságokra számszerű adatokat kaphatunk. A fotókon fel kellett tüntetni az elásott ruhanemű pontos helyét, valamint a területre jellemző környezeti és gazdálkodási adatokat. A vizsgált területek csaknem kétharmada kiskert, egyharmada szántó, szőlő, gyümölcsös és szórványosan erdőterület volt. A beküldött információk közül az egyik legfontosabb volt az alsó neműről készített digitális fénykép, mégpedig azért, hogy ez alapján meg tudjuk állapítani, hogy a mikrobiológiai aktivitás mennyire aktív a talajban. Ezt úgy tudjuk megmérni, hogy megvizsgáljuk, hogy az alsó neműk hány százaléka bomlott el. A talajban töltött 2 hónap után a legtöbb anyagon megfigyelhetők a bomlás jelei. Minél élettel telibb a talaj, annál nagyobb a bomlás mértéke. Ezt illusztrálja ez az asztalra kihelyezett úgynevezett bomlási sor. Itt már elindult a bomlás. A következő alsó neműn, amit a sorban látható, látszik, hogy ez az elbomlás még nagyobb mértékű. Az ország minden pontjáról érkeztek minták. A kutatók ennek köszönhetően az egyes területek és talajtípusok biológiai aktivitási mutatóival egészítették ki hazánk talajtérképeit. A kutatási eredmények a gazdálkodóknak is hasznosak, hiszen ezáltal megismerhetik saját termőtalajuk fizikai, kémiai és biológiai tulajdonságait, illetve a gazdálkodásuk során alkalmazott technológiák talajra gyakorolt hatásait. Olyan összképet kapnak a talajaik állapotáról, amelyet a gazdálkodásuk során fel tudnak használni. Ez az információ alapján mezőgazdasági gyakorlatok közül tudnak olyan optimális eljárást kiválasztani, amely segíti őket abban, hogy a gazdálkodásuk minél eredményesebb legyen. A tudományos kutatások alapján egyetlen maréknyi erdőtalajban több milliárd parányi élőlény található. A talajoknak komoly szerepük van abban, hogy a rajtuk álló erdők mennyire életképesek. Baranyában főleg őshonos fafajokból álló vegyes lomberdők vannak. Igyekszünk a talaj fontosságát és a talajjal kapcsolatos tudásanyagunkat mélyíteni. Ebből a szempontból nagyon jól jött nekünk ez a kutatás, mert hogy nem tudjuk elhelyezni a skálán, hogy milyenek is a talajaink. Meg tudjuk határozni a talajféleséget, meg tudjuk határozni, hogy az agyagos, vagy vályogos, vagy homoktalaj, vagy akármi, de hogy benne milyen talajélet zajlik, erre vonatkozóan a termőhelyi kutatások során nem nagyon van adat. A saját területünkön különböző típusú mintaterületeket választottunk, hogy lássuk azt, hogy egy szántó után végrehajtott erdőtelepítéshez képest hol tart egy üde termőhelyen lévő gyertyános tölgyesben a talaj. A Mecsekerdő erdei iskolájának programjában az erdei állatok, növények, fák megismerése mellett már hangsúlyosan szerepel a talaj is. A játékos tudományos kísérletet itt az erdei talajokon a gyerekek is elvégezték. A gyerekekkel végeztünk olyan talajtani vizsgálatokat, hogy megnéztük, hogy mi minden él az avar alatt, de hát amikor előkerült a talajból ez az alsónadrág, akkor kiderült, hogy azért ez el tudott annyira tűnni, hogy látványos volt az is a gyerekek számára, hogy ami nem látszik, az is ott él és végzi a dolgát. Az Alsóban az élet programra már csaknem 1200-an jelentkeztek, és országosan majd 2000 helyszínen végeztek vizsgálatokat. Ezek segítségével a kutatók nagy mennyiségű, a tudományos munkában és a gazdálkodásban is felhasználható értékes információhoz jutottak.